Ki akar még havi 3855 dollárt keresni? Megmutatjuk, hogyan lép ki az örök pénztelenségből, vonz be magas jövedelmet és sikert az életedbe. Kihagyhatatlan internetes pénzkereseti lehetőség azoknak, akik otthonról kényelmesen szeretnének dolgozni. Mit tennél az életeddel, ha annyi pénzed lenne, amennyire szükséged van? Mit tennél, ha nem lenne gond a pénz? Ha örökre megszabadulhatnál az adósságaidtól, visszafizethetnéd a hiteleidet, és tiszta lappal indulhatnál. Beutaznád a világot? Megvalósítanád az álomnyaralásodat? Elutaznál álombéli tájakra? Olyan helyekre, amiről álmodni sem mertél volna? Mit tennél, ha nem lenne gond a pénz? Lecserélnéd a kocsidat? Vagy ha még nincs autód, vennél egyet? Milyen érzés lenne, ha végre megvehetnéd azt az autót, amit szeretnél? Mit gondolsz, ha kezedbe adnék egy olyan pénzkereseti lehetőséget, ahol nincs szükség magas befektetésre, ahol szaktudás nélkül is elindulhatsz? Megnéznéd, hogy mi az, vagy elmennél mellette? Ha megnéznéd, akkor jó, ha tudod, hogy létezik egy olyan internetes pénzkereseti lehetőség, ahol anyagi függetlenséget érhetsz el te is, akinek esetleg nincs tőkéje, hogy egy vállalkozást vagy egy M&M üzletet elindíts. Üdvözöllek a Freeway to Success bemutatóján. A Freeway to Success magyarul annyit jelent, autópálya a sikerhez. Igen, jól hallottad. Egy olyan út, ahol őrült tempóba haladhatsz, ahol megvalósíthatod az anyagi függetlenségedet. A Freeway to Success egy klubtagság azonos gondolkodások csoportja. A klubtagsággal elektronikus könyveket, kedvezményeket, hasznokat és valós idejű jutalékot kapsz. Célunk az, hogy minden tagot segítsünk, hogy mindenki kijöhessen az adósságból, visszafizethesse a lakáshitelt, autóhitelt, személyi kölcsönt és anyagi függetlenséget teremthessen magának. A Freeway to Success 15 éves. Központja Amerikában, Alabamában található. A klubtagsággal számos kedvezményt használhatsz fel Amerikában, ilyen például kedvezményes kuponokat kapsz, gyógyszerkedvezményeket, éttermi kedvezményeket. Elektronikus könyveket, e-bookokat is kapsz a klubtagsággal együtt. Ezek az e-bookok angol nyelvűek, de magyarra le fogjuk őket fordítani, az internet marketinget oktatják és segítik. Csak néhány példát mondanék az e-bookra. Olvashatsz 21 tippet a vírus marketing sikeréhez, hogyan írj e-mailt, amely őrülten jól elad, e-mail írási titkokat olvashatsz ebben az e-bookban, hogyan építs tökéletes levelezési listát. A tudás a legnagyobb érték. A megszerzett tudást soha nem vehetik el tőled, ezért megéri a tudásba befektetni. Ezekben az e-bookokban olyan gyakorlati tanácsokra lelhetsz, amelyek alkalmazásával sok pénzt kereshetsz az interneten. Én magam is nagyon sokat tanultam ezekből az e-bookokból, és az így megszerzett tudást a gyakorlatban is alkalmazom. Nézzük most meg, hogy mitől más ez az üzlet a többi üzlettel szemben. Nincs havi kötelező termékforgalom. Nem kell házalnod, nem kell tukmálnod semmit. Csapatmunkában csak egyszer kell feltölteni a Matrixot, és minden hónapban jönni fog a jutalék. Nem kell mindig új embereket toporoznod ahhoz, hogy jövedelmed legyen. Akár havi 3855 dollárt is kereshetsz. Ezt, ha 220 forintos dollárárfolyammal számolom, 848.100 forint per hó. Ez több mint 45 000 dollár per év, ami 220 dolláros árfolyammal 9.900.000 forint. Ezzel a hihetetlen programmal hatalmas pénzeket kereshetsz. Nézzük meg, hogyan épül fel a jutalék. 3 szint van a Basic, a Gold és a Platinum. Mindenki a Basic szinten kezd. A Gold és a Platinum szint az opcionális, de fogod majd eldönteni, hogy upgrade-elsz-e vagy sem. 5x5-ös Matrixról beszélünk, ami azt jelenti, hogy első szinteden van 5 ember, második szinteden 25, harmadikon 125, negyediken 625, ötödiken 3125 tag van. Az első szinten tagonként 1 dollárt fogsz kapni, a másodikon tagonként 0,25-öt, harmadikon 0,75-öt, negyediken 1-et, ötödiken 1-et. Itt láthatod, hogy első szinteden így 5 dollárt kapsz, ha feltöltöd a Matrixot, második szinteden 6,25-öt, harmadik szinteden 93,75-öt, negyedik szinteden 625-öt, ötödik szinteden 3125 dollárt kapsz, tehát összesen, ha feltöltöd a Matrixot, 3855 dollárt kapsz per hó.
Gold szinten, itt csak a lényegesebb pontokat említeném, első szinten $3 kapsz per fő, ami $15 a teljes szintre vonatkozólag, és összesen $14.540 kapsz per hó, hogyha feltöltődött a mátrixod. A platinum szintnél pedig első szinten $7 kapsz per fő, ami $35 első szinten, és összesen $29.585 kapsz per hó, hogyha feltöltődött a mátrixod. Nézzük most meg, hogyan működik a mátrix. 5x5-ös kényszerített mátrixról beszélünk, ami azt jelenti, hogy az első szinteden 5 ember van, és 5 sor van a mátrixban. A mátrix balról jobbra, fentről lefelé töltődik, a szponzorkövetés szabályait is figyelembe véve, tehát mindig a szponzorhoz legközelebb eső, következő üres helyre kerül be az új tag. Nincs feleződés és nincs kiforgás. Hogyan is működik a mátrix? Bekerültél a mátrixba, beosztod az első emberedet, második emberedet, harmadik emberedet, negyedik emberedet, ötödik emberedet, ezzel feltöltődött az első sorod. Ők is behozzák az 5-5-5 emberüket, így ezáltal feltöltődött a második sorod. De mi van akkor, hogyha nem ebbe a sorrendben töltődik? Nézzük meg, hogyan töltődik a mátrix. Milyen szabályszerűségek vannak. Bekerültél te a mátrixba. Beosztod az első 3 emberedet, és tételezzük fel, hogy az első 3 embered elkezd dolgozni, és mielőtt te behoznád a negyedik, 5. emberedet, ők már hoznak be új munkatársat a rendszerbe. Láthatod, hogy a második embered behozta az első emberét, így a szponzorkövetés szabálya szerint a szponzorhoz legközelebb eső helyre, a következő üres helyre kerül be az új munkatárs. Behoztad a negyedik emberedet, itt megint csak a szponzorkövetés miatt a szponzorhoz, tehát hozzád legközelebb eső helyre kerül be az új munkatárs, tehát a következő üres helyre, ami az első sorozatban ugye a negyedik hely adott esetben. Láthatod, hogy a második embered megint behozott egy új embert, így értelemszerűen hozzá kerül a legközelebb, és a harmadik embered is behozta az első munkatársát, mielőtt még te ugye behoztad volna az 5. munkatársadat. Láthatod, hogy mélységben a második emberednek az egyik embere már behozott egy új munkatársat, ezért ez a munkatárs oda fog bekerülni a következő üres helyre, a szponzorához legközelebb. Így mélységeiben is már töltődik a te mátrixod. Behoztad az 5. emberedet, az 5. embered a szponzorkövetés miatt a hozzád legközelebb eső helyre fog bekerülni, vagyis adott esetben az első sorodba, mert ott még volt egy üres hely. Nézzük meg, mi van akkor, hogyha a 6. emberedet is behozod. Miután az első sorod már tele van, ezért a 6. embered a második sorodba fog bekerülni a következő üres helyre. Itt láthatod, hogy bal oldalt volt a következő üres hely, oda került be az új munkatárs. És mivel összefüggő mátrixokról beszélünk, ezért, ha a felső vonalat plusz személyeket hoz be a rendszerbe, azok hozzád is bepotyoghatnak spilloverként, így olyan emberekkel is töltötted a mátrixot, akiket nem is ismersz. Hogyan tudsz csatlakozni? Mindösszesen egyszeri $10 és $5 havidíjért. Ez hihetetlenül kedvezményes ára hoz, hogy elindíts egy online vállalkozást, és megteremtsd az anyagi függetlenségedet. Most gondolj bele ismét, mindösszesen egyszeri $10 és $5 havidíjért havonta akár $3.855 kereshetsz. Ez 220 forintos dollárárfolyammal számolva 848.100 forint per hó. Ez több mint $45.000 per év. Ez 220 dollár árfolyammal számolva 9.900.000 forint per év. Ezzel a hihetetlen programmal hatalmas pénzeket kereshetsz. Hogy miért érdemes ezt az üzletet választanod? Akár $3.855 per hójutalék, ami $45.000 per év, a basic csomag esetén. Gold és platinum csomagoknál még ennél is többet kereshetsz. Egyszer elvégzett munkáért többszörös jutalék jár. Anyagi függetlenséget teremthetsz magadnak. Hatékony csapat munka részese lehetsz. Megbízható cég, a support mindig elérhető.
De ne higgy nekem, tapasztald meg saját magad, hogy mennyire egyszerű és könnyű ezzel a programmal pénzt keresni. Ha nem akarod továbbra is kockáztatni azt, hogy nagyobb bevételektől eles, keresd meg azt a személyt, akitől ezt a bemutatót kaptad. A döntés a tiéd. Csak is rajtad áll, hogy mikor lépsz ki anyagi helyzetedből. Csatlakozz most, és mi megmutatjuk, hogyan kereshetsz pénzt. Dönts gyorsan és okosan.